Uraim! Produkció! Lentről pedig fent, ó, az óriás vállán körbe állt, és büszkén trombitál, de nagyra nőtte már. Tudod jól, számít az rám, nálam mindig van egy újabb utazvány. Ó, ha kettet félkül morgok kicsit, ne izgass magad, tudod, hogy senki nem harap. Szól a fej, hajtani kell, de a jó brigrák mások szálltak fel. És én a körkorcsolyás álmok mögött gyalog maradtam, de nincs egy rossz szava. Mindenkire szerep vár, mindenkire szerep vár, mindenkire szerep vár. Gyerünk mindenki, mindenkire szerep vár. Meg is van sok mindenki, yeah. Itt mindenkire szerep vár. Szerepár, mindenkire szerepár. Cserép Timinek és Slavkovszki Zsoltinak is, akiket a kismenők ugye versenyzői mind a ketten, és őket jövő héten... Már élőben láthatjuk a kismenőkben, így van. Bravo, pontosan. Köszönjük szépen még egyszer! Köszönjük szépen! Hát figyelj, a Hevesivel valami mindig kell, hogy történjen, vagy megég, vagy szembefújják a CO-val, vagy lehajítják a fejét egy ilyen, nem tudom mi ez, kendővel, vagy... Viszont lehet, hogy a késdobálás meg az ellenfelek kérték, gondolták, hogy egy ilyen kieséses fordulóban. Elképesztő. Ki lett volna Hevesinek kell odállni, tuti, hogy akkor valami történik vele. Csodálatos produkció volt szerintem, de a zsűri szerint? Én egy picit szomorú voltam, hogy minden rendben volt a késdobálással, mert az egyetlen esélyem volt, hogy bekerüljek a híradóba, és ezt most elvették tőlem. A produkció lendületes volt, tőletek abszolút megszokott színvonalat hoztátok. Én azt mondanám, hogy a következő adásra már egy picit ilyen értelme többet is várok tőletek. Vállaljatok valami egészen extrémet, mert ti ezt tudjátok, remekül énekeltek, óriási sót nyomtok, ezt tőletek már el is várjuk, ezért baj, hogy nagyon erősen bekezdtetek. Nagyon jó volt, nagyon-nagyon tetszett, gratulálunk. Andi? Nekem személy szerint az a semmi bajom nincs, hogyha egy produkció tökéletes, és ez minden ízében megint csak az volt. Ez rengeteg dolog minden...
Nagyon helyes vagy. Majka, ott van a kendő mögött. Majka, méltó helyét találtam meg. A legjobb arcát próbálom, mutatja. Próbálom azért elvenni onnan, mert különben nem látnak téged. Azért csinálom, nem bohóckodom. Akkor üljek így. Ne, jó, nem. Bárhogy ő szép, jó, csak én próbálom ezt így. Visszatérve, nagyon komoly dolgokról beszélünk, és ne hagyjuk már őket izgulni. Tehát nem nagy baj, ha egy produkció tökéletes. Muszáj volt időnként a környezetre is figyelnem, és elképesztő dolgok. Próbálták elvonni a figyelmemet rólatok, nem sikerült, mert mind a ketten megint azt a maximumot hozzátok, amit valóban már a következő alkalommal megint csak fölé kell teljesítenetek. Ez az elvárás, és hogyha a Majkát nem viszi el most a mentő, akkor azt gondolom, hogy egy nagyon-nagyon komoly pontot fogtok tőlem megint kapni. Nem tudom, ismered az LGT-t? Mert tényleg, ugye köszönöm, csak azért, mert ugye múltkor nem, azt mondtad, hogy nem ismersz minden magyar számot ezért. De az LGT-t nagyon ismerem, nagyon jól, ez az egyik kedvenc dal is. Fantasztikus volt a produkció, tényleg működik nektek, vagy köztetek a kémiát, lehet látni, hogy nagyon figyelsz rá, fordítva ti is figyelsz rá. Fiatok egy példakép vagytok itt a Neduate-ben, gratulálok nektek. Köszönjük szépen. Mi pedig kérjük a pontokat, Tibi esetleg. Ha gondolsz egy szeren lógni. Nagyon szívesen fölmászok, amennyiben szeretne tatarozni a TV2. Én azt gondolom, hogy ez a produkció nagyon-nagyon rendben volt. Én azért vagyok szigorú, mert ti nagyon rendben vagytok. Nagyon-nagyon magas színvonalon énekeltek, óriás sót nyomtok. És én igenis várom egy kicsit most az extrém kanyart a ti életetekben. Reppeljetek, nyomjatok valami őrültet, modern, 2019-es valami dolgot. Nagyon jó volt, rendben volt, építő jellegű 9 pont. Bocsánat. 9 pontot adtál? Igen. Értem, Tibi. Ez rossz? Andi, az nagyon. 9 az nem a 10, igen, az rosszabb, mint a 10, igen. Andi? Köszönöm, találunk. Én akkor fogok csak 9 pontot adni, hogyha látok benne olyat, ami javításra szorul. Az, hogy magasabbak lesznek jövő héten az elvárásaim, az nyilvánvaló, majd jövő héten egy ilyen produkcióra 9-et fogok adni, most 10-et adok, és kér. Okay. Én mondtam túl sok szép dolog rólatok, szóval nyilván csak a 10 pont jön, a 10 pont. 29 pont. 29. Gratulálunk, azért annyit a párosok védelmében elmondanék, hogy ugye azt láthatjátok, hogy az adás végén mi osztjuk ki a dalokat, tehát azt, hogy milyen dalt kapnak, azt mi döntjük el, nem ők választják, ebben, hogy teljesítenek az a ti dolgotok. Igyekszünk a TV. Nem csak, hogy a 20... TV, hogy 2019... Nem az, hogy magyarázkodni kell, a 29 pont, igen, zseniális pontot kaptak. Zseniális pontot kaptak. Bravo, gratulálunk. Hogy a tevesi valamit. Köszönjük, sziasztok. Na jó.